Na, hello! Köszönöm a kommenteket, mindegyiket. Írtátok, hogy ilyen megnyugtató hangom van. Tényleg fogok csinálni altató videót, kicsit ilyen agykontrollal, mindfulness-szel, testpásztázással kombinált módszert. Kicsit ilyen döcögős lesz, mert ugye nem vagyok ezekbe profi, de fogok csinálni, mert tudom, hogy sokan nehezen alszotok el, meg rosszul alszotok. De ez a videó, nem az a videó. Pillanat. Tényleg ez a baglyos bögre sok szerepet fog itt kapni. Plusz a toll, amit mindig piszkálok. Szóval, fú, most nagyon fáradt vagyok, mert csopiztam ma, és ma nagyon sokat beszéltem, de hát úgy látszik, hogy verbális hasmenésem van. Mai téma, egyik kommentelő kérdezte, mik a félelmeim, és akkor ezen gondolkodtam egy kicsit, hogy hát akkor miért ne csináljak erről videót, szóval mik a félelmeim, mitől szorongok én, és akkor megpróbálom azt is elmondani, hogy milyen módszereim vannak arra, hogy ezeket tudjam csökkenteni. Hát első és legnagyobb félelmem betegség, hát rákos leszek. Családban anyai ágon volt mellrák, általában nőknél szokott mellrák lenni, lehet, hogy férfiaknál is van, és most butaságot van, mondtam, és van férfi mellrák is, úgyhogy ezt visszavonom gyorsan. Szóval a ráktól félek, így aztán minden évben tisztességesen megyek rákszűrésre, ezt minden nőnek és férfinek ajánlom. Ugye nőknél emlő, ultrahang, mamográfia, illetve ami a lábunk között van, azt is érdemes megnézetni, kenetet vesznek, és akkor megnézik, hogy P1, P2, P3, P4, nem tudom, azt milyen beosztások vannak. Nekem most tavaly P1 volt, tehát teljesen oda voltam, az így a legjobb, azt hiszem. Férfiaknál ugye prosztata, tüdő, már nem tudom, vesemáj, annyi szervünk van, annyi minden el tud rákosodni egy emberbe, hogy az egész ijesztő, és ugye nem csak a rák, hát rengetegféle betegség van. Szóval alapvetően a ráktól kurvára félek, hogy lesz, és hogy akkor, hát akkor hogy küzdök meg, kemoterápia, meg sugár, vagy meditáció, vagy buddhisták, vagy rezgés, vagy érintésterápia, hogy gyógyulok meg, kikészülök. Szóval nagyon sokat voltam beteg az elmúlt évtizedekben. Olyan sokat voltam beteg, hogy én már nagyon unom. És nem voltak komoly betegségeim, hanem ezek ilyen pszichoszomatikus betegségek voltak, tehát lelki eredetű dolgok, amik testi szinten nyilvánultak meg. Bőrkiütés, emésztési probléma, fogyás, hízás, hajhullás, pánik, szorongás, depresszió. Már minden bajom volt. Most egy hónapja nem fosok. Nem tudom, ez eddig fog tartani ezzel a csoda ízével. Most nincs itt, hogy megvárjál, de vettem egyet. Jaj, itt van. Tessék, ezért nem fizet nekem a cég, úgyhogy örüljenek, hogy reklámozom őket, vagy nem tudom, átutalhatnak egy nagyobb összeget, nem fog kikészülni. Szóval van ez a bólusz málusz, én úgy hívom, mert nem tudom kimondani a nevét, hogy nyilván ki tudom, bólusz ad stringens, vagy latinos, angolos, ad stringens, úgy van leírva. Ez nekem az elmúlt egy hónapomat bearanyozta és megmentette. Nyilván nem mindenkinek működik, és én soha nem fogok ilyen egészségügyi témákba videót gyártani, maximum annyit mondok, hogy menjetek szűrésre, meg szedjetek rohadt sok vitamint. Ez amúgy egy ilyen hasfogó, fertőtlenítő, nem tudom, mi van benne, de valamit összeszed a belegben, ilyen baktériumokat, vagy mit, tehát valószínűleg nekem majd egy gastroenterológushoz kell mennem, mert lehet, hogy nem hormonális a bajom, de majd megyek vérvételre, meg minden, nem tipmixelek. Szóval, hogy ez most így lekopogom gyorsan, hogy az elmúlt egy hónapban rendbe tette az emésztésem, nem fáj a hasam, nem fosok. Jövök, megyek, utazok, sétálok, parádés, tehát mintha kicseréltek volna. Úgyhogy ennek nagyon örülök. Úgyhogy most csak annyi van, hogy hát egy kicsit nehezen mozgok, ilyen derékhát. Ez a mozgás szegény életmód, ez így 40 után azért benyújtja a számlát. Szóval betegségtől félek, és az ilyen durva betegségtől félek, mert ilyen
emésztés, meg a derekam, meg a hátam, meg a bőröm, szóval ezeket még így azért helyre tudom tenni, meg utána tudok járni, de egy ilyen durva betegségektől, vagy ilyen komolyabb fajsúlyos betegségektől fosok rendesen. Ezután jön, vagy emellett van, hogy meghal a férjem. Hát ettől kurvára, ettől nagyon szorongok. Ez nagyapámnál kezdődött gyerekkoromban, szóval nagyapámat kicsit betegesen szerettem, ha lehet ilyet mondani, hogy annyira szerettem a nagyapámat, nem sírok, erős vagyok, nem sírok, csak a gyengék sírnak. Nem. Tehát annyira szerettem a nagyapámat, hogy gyerekkoromtól kezdve, erről már szerintem meséltem, hogy úgy aludtam el esténként, hogy nagyon sokat sírtam, mert nagyon féltem attól, hogy meg fog halni, és így imádkoztam a jó Istenhez, hogy bármit elvehet, bármit csinálhat, csak a nagyapámat ne, csak azt ne. És hát ez 27 évig működött, és utána eltávozott a nagyapám, mert úgy döntött, hogy neki az elég volt. Elég profin halt meg az öreg, így 90 évesen, tehát így közölte, Vikikém, elég volt, elfáradtam. Azt egy héten belül meghalt. Hát az meg így kell meghalni. Tehát, hogyha van master szint meghalásból, a nagyapám ezt lehozta, ha használják ilyen proli kifejezéseket, lehozta. Szóval nagyon szorongtam mindig attól, hogy a nagyapám majd meghal, és akkor mi lesz velem, és hát nem volt alaptalan, tehát amiután nagyapám meghalt, azért elég cefet évek következtek, de addig se volt fáklyás menet, de addig legalább volt támasz, meg volt menedék, aztán amikor 27 éves koromban meghalt nagyapám, na ott kezdődött a pokoljárás, illetve ott folytatódott. Hát akkor jó, hogy nem ismertetek. Kicsit másféle videókat gyártottam volna akkor így a őrület torkából. Szóval nagyon félek attól, hogy meghal a férjem, és akkor teljes, totálisan egyedül maradok. Tehát tényleg, akkor, tehát a férjem meghal, akkor itt állnék egy szál egyedül a világban. De mint a kisujjam, tényleg. Jó, nem úgy, mert kisujjamnak itt vannak négyen, tehát sokkal magányosabban, mint egy kisuj. Szóval, hogy attól nagyon félek, hogy a férjem meghal. Elüti egy autó, balesetet szenved, elveszítem, itt maradok egyedül, 47 évesen, nyilván kinek fogok kelleni ennyi idősen. Tehát, hogy őt nagyon szeretem, és erre nagyon rá tudok szorongani, és akkor itt is így tudok így sírdogálni esténként, meg be tudom pörgetni magam ezekbe a sötét gondolatokba, hogy mi lesz, hogyha őt elveszítem, meg egyedül leszek, meg akkor vége a világnak, meg vége az életemnek, na, és akkor el tud itt indulni ez a lefelé vívő spirál, szóval ettől kimondottan szorongok, meg kimondottan félek. Ugye nyáron volt egy hétig kórházban, vagy 10 napig, vagy 7 napig, na már látod, már nem is tudom. Mert nem szeretem, ugye nem figyelek rá. Ott voltam mellette minden nap erőmön felül, hogy egy kicsit nárcián sajnálatot bedobjak. És akkor az eszembe szokott jutni, és akkor néha még így elsírom magam, hogy milyen rossz volt, amikor kórházban volt, szóval, hogy vele így ne történjen semmi. Tehát ha választani kell, inkább velem történjen valami, és vele nem, mert ami velem történik, ezt így megoldom, vagy nem tudom, de hogy vele az meg így ne. Tehát, hogy ezt ne vegye már el tőlem a jó Isten. Tehát itt van 5,5 éve, hogy szeretnék még időt vele, hogy legyen már nekem is egy kicsit jó, mert nem olyan régóta jó. Tehát egy 6-7 éve jó az életem, és azért van mit kompenzálni a karmának, én úgy gondolom, aztán majd a karma megmondja, hogy ő hogy gondolja. Tehát a kettes számú félelem, vagy az egy per B félelem az, hogy a férjemmel történik valami, és igazság szerint el sem tudom képzelni, hogy én abból hogy állnék föl. Tehát akkor az meg így vissza a startmezőre, lenullázva a terápia, önismeret, jó vagyok, van önbizalmam, tehát akkor, hogy bazen, tehát az ilyen tekegolyóval, amikor letarolod a bábukat, és zéro, nulla, mínusz, nem tudom, mi történne velem, ha elveszíteném a férjemet, egyszerűen meg sem tudom tippelni. Szerintem annyira megrodnék, hogy lehet, hogy abból már így nem állnék föl. Tehát kettő ilyen veszteség az már így lehet, hogy sok lenne. Persze van, aki feláll abból, hogy elveszíti a gyerekét, meg a családját, meg a szüleit, meg a nem tudom mit. Tehát nagyon, nagyon sok mindenből föl tud állni az ember, és nagyon sok mindenből nem. De ezen szoktam szorongani jókat.
kiadósakat. Tehát amikor minden túl jó, meg túl szép, akkor azért előveszek innen az irattárból valami szorongás, na most akkor mind szorongjak, és nem mondjuk legyen ez, és akkor jót szorongok ezen, és akkor ebből úgy szoktam kijönni, hogy e fölött egyrészt nincs kontrollom. Tehát van az életben majdnem az összes dolog, ami fölött nincs hatalmunk, meg nincs kontrollunk felette. Tehát az, hogy a másik él vagy hal, meg hát elüti az autó, vagy nem, e fölött igazából nincs kontrollom, úgyhogy ez egy teljesen felesleges szorongalom. Úgyhogy általában ez eszembe jut, hogy ezen nem kell szorongani, meg hogy annak örüljek, amíg van, meg az együtt töltött napok, meg hogy mennyi emlékünk van, meg mennyi mindent csináltunk, meg mit tudom én, meg hogy milyen szép, milyen jó. És akkor próbálok arra gondolni, ami jó, meg ami szép, és hogy egyszer fog csak meghalni, de közben meg folyamatosan él, tehát hogy többet él, mint ahányszor meghal. Bármennyire értelmet is, de ugye egyszer születünk, egyszer meghalunk, közben annyi minden történik. Szóval ez még, amitől félek, anyagiak. Ez most már lazult az elmúlt években, de nagyon-nagyon sok éven keresztül iszonyatosan szorongtam a pénzen. Nincs pénzem, nem lesz pénzem, volt pénzem, de hol van? Éhen fogok halni, börtönbe fogok kerülni, híd alá, nem lesz hol laknom, nem lesz mit ennem. Ezzel régebben elképesztő sokat szorongtam. Szintén nem alaptalanul, tehát, hogy voltak hosszú évek, amikor tényleg rohadtul nem volt normális mennyiségű pénzem, és nem nagyon tudtam belőle megélni. Ez most az utóbbi években egy kicsit enyhült. Most is van szorongás, és rájöttem, hogy bármennyi pénzzel lehet szorongani, mondjuk ezt eddig is tudtam, tehát lehet szorongani 1500 forinttal, meg 1500 milliárddal, és nagyon kiadósakat és pompásakat lehet szorongani, tehát nincs összefüggés az összeg és a szorongás mértéke között, mert tényleg bármennyi pénzzel, tehát én is bármennyi pénzzel képes vagyok szorongani, nincs 1500 milliárd forintom, fogom jelezni, ha lesz, akkor szebb lesz a háttér, vagy nem tudom, ki leszek sminkelve, vagy itt fog ülni talpig, nem tudom, Gucciban. Hogy a pénzen szoktam szorongani, hogy lesz, mint lesz, jönnek a csopiba, nem jönnek a csopiba, nem fognak többet jönni, elfogynak, már nem fognak szeretni, és akkor majd nem akarnak jönni, és akkor nem tudok tudást átadni, amit pedig a legjobban szeretek kb. Így a világon, hogy így csoportozni, meg elmondani ezt az erőszakmentes kommunikációt, meg hogyan húzzák meg a határaikat, meg érzelmes feladatok, meg beszélgetés, meg kapcsolódás, hogy nekem ez így nagyon flow élmény, és hogy ez egyszer csak megszűnik, és hát top rémálom, ugye vissza kell mennem alkalmazottnak valahova, na hát ettől teljesen ki tudok készülni, mert most már abszolút alkalmatlan vagyok alkalmazotti létre, tehát hogy annyira nem bírom a hierarchiát, meg hogy nálam hülyébb, butább, tapasztalatlanabb emberek csicskáztassanak, hogy egyszerűen nem tudom elképzelni azt, hogy elmenjek egy olyan munkahelyre, ahol valami, nem tudom, kis idióta takony így megmondja nekem, hogy merre folyik a Duna. Azt el tudom képzelni, hogy egyenrangúan kooperálva valakivel létrehozzak valami értelmeset, de hogy igazából így nem akar hozzám így kapcsolódni senki. Tehát, hogy igazából azt is unom, hogy így 13 évetök egyedül gyártok tartalmat, tehát olyan jó lenne beszélgetni valakivel, nem tudom, pszichológussal, pszichoterapeutával, pszichiáterrel. Nyilván ezek nem állnak velem szóba ezek az emberek, mert nincs végzettségem, ugye, és akkor hát az azt jelenti, hogy nem értek semmihez. De ugye nagyon szeretnék ilyen együttműködően valakivel vagy valakikkel csinálni valamit, vagy hetente, nem tudom, kétszer-háromszor bemenni egy céghez, ahol mondjuk tudok így konfliktust kezelni, vagy tanítani. Tehát van bennem egy ilyen vágy, hogy azért hétfőtől péntekig nekem hiányzik a közösség. És én tökre szerettem amúgy munkahelyeken dolgozni, mert ott voltak emberek, kimentünk cigizni, dumáltunk, tehát hogy közösség, oviba voltam, ugye felnőtt oviba voltam. És most 7 éve ugye nincs munkahelyem, hanem ha tartok csopit, tartok, ha nem. Ha összejön a létszám, összejön, ha nem. Tehát vannak szabad hétvégék, vannak csopis hétvégék, de hogy nincs meg ez a rendszer, hogy föl kell kenni, be kell menni. Aminek van jó része, mert hogy hétfőn délbe aludni azért az nem olyan szar. De mondom, ilyen heti 2-3-ban azért hiányzik az, hogy valakikkel, tehát okos, értelmes, empatikus emberekkel valami szellemi tevékenységet tudjak csinálni. Vagy újságot írni, vagy tartalmat gyártani, vagy tanítani, hogy nekem ez itt tökre hiányzik, hogy így nem, mintha így nem tudnék
kapcsolódni ilyesmi emberekhez, vagy ők nem kapcsolódnak hozzám, tehát ugye könnyebb lenne, ha ők keresnének engem, én nem tudom, hogy kit kéne így megkeresnem. És akkor nekem ez vágyam például, hogy jó lenne okos, értelmes emberekkel csinálni valami edukációs dolgot országos szinten, vagy nem tudom, világhírnév, világszínvonal. És akkor ettől is szoktam szorongani, hogy akkor majd nem lesznek a csopiaim, miből fogok élni, miből veszek kaját, hogy fizetjük az albérletet, rá leszek utalva a férjemre, ha lesz férjem, ugye, egy per á, hogy még életben van. És ezen is szorongok, és amikor mondjuk megtelik egy csopi, az nem 10-12 ember, tehát nem egy ilyen nagy létszámú, vagy lehet, hogy lesz nagyobb is, nem tudom, akkor mindig így megnyugszom, hogy jó, most akkor még így nem haltam éhen. Ebből következik a következő szorongás. Nagyon félek a börtöntől. Nagyon félek attól, hogy elveszítem a szabadságomat, hogy bebörtönöznek. Ezt én mindig az aktuális könyvelőimnek mondom el, ezeket a szorongásaimat, hogy bebörtönöznek, tehát, hogy rosszul állítok ki egy számlát, hogy elfelejtek ki egy számlát, hogy bebörtönöznek, szerencsétlen könyvelők nem győznek megnyugtatni, hogy azért ez nem így megy, hogy nem állítasz ki mondjuk egy számlát, és akkor egyből visznek a kalocsai női börtönbe, tehát hogy a kettő közt azért vannak még így állomások, és akkor mindig próbálnak megnyugtatni, hogy azért a NAV az nem így megy, hogy na akkor egy számla hiányzik, és akkor rám rúgja a tek az ajtót itt hajnalba, és kirángat az ágyból. Tehát, hogy ezek ilyen elég irreális szorongások, mert ugye nem vagyok bűnöző, meg hát nem követek el bűncselekményt, és mégis nagyon sokszor attól félek, hogy így vége lesz a szabadságomnak, akkor elvisznek, akkor évekig börtönbe leszek, ott tönkre megyek, hát ott nyilván agyonvernek, vagy nem tudom, mit csinálnak ott vele, meg gondolhatom, hogy mit csinálok én egy börtönbe, bazzek. Csoportoznék amúgy, csak szerintem már nehezebb lenne egy kicsit, ott más talán a törzs közönség. Szóval, hogy a szabadságom elvesztésétől is szoktam félni, akkor attól is szoktam félni, ami meg ebből következik, hogy elvesztem mondjuk így a cselekvő képességemet, tehát, hogy nem tudok majd járni, vagy lerobbanok, vagy annyira megromlik így az egészségem, hogy nem tudom, ágyhoz leszek kötve, vagy lebénulok, vagy kerekesszékbe kerülök, ugye nem tolószék, hanem kerekesszék, csak egy kis érzékenyítés. Tehát, hogy kerekesszékbe kerülök, vagy valamiféle fogyatékosságom lesz, hogy nem leszek már épp, vagy ilyenek, akkor ezen is néha szorongok, de a pénzen többet szoktam szorongani, hogy akkor mi lesz, meg hogy lesz. Mi van még? Ezek így a top paráim, szerintem eddig teljesen átlagos, hétköznapi, nem tudom ki, mint szorong, illetve de nagyjából tudom, de szerintem ezek nem olyan nagy újdonságok. Hát, hogy így egyedül maradok így a világban, de nekem ez a kívüllevés, ez szerintem egy életen át végig fog engem kísérni, hogy ez az inkubátoros sztori, ugye erről már meséltem, az ultrák tudják, mert van, aki az összes videómat megnézte, elképesztő. A férjem nem látott egyet sem, vagy talán egyet. Hogy ugye az inkubátoros sztori, hogy amikor én megszülettem, akkor egyből inkubátorba kerültem, és valahogy nekem megmaradt az élettel kapcsolatban ez az élményem, hogy valami üvegfalon keresztül nézem a világot, de hogy igazából én nem tudok kapcsolódni a világhoz, mert hogy mindig kívül vagyok. És nem is az az élményem, hogy én egy burokban vagyok, mert azt nem érzem, hogy én egy burokban vagyok, bár bizonyos szempontból igen, mert azért mégiscsak Budán lakunk erdő mellett jó körülmények között, tehát ez is egy burok. De hogy inkább azt érzem, hogy én így nagyon össze tudok kapcsolni embereket, tehát főleg amikor nők jönnek csoportba, hogy tök jó, hogy összekapcsolom őket, hogy együtt dolgoznak, hogy ők összebarátkoznak, de hogy én valahogy így mindig kívül maradok, hogy arról már sokat beszéltem, hogy én nagyon nehezen barátkozom, meg nagyon nehezen teremtek nőkkel intim kapcsolatot, és most itt az intim alatt a lelki dolgokat értem. Ha változik, akkor fogok szólni, és akkor fogok coming out-olni, nem kell megérni, nyilván arról is beszélnék. De hogy nekem nehéz, tehát hogy nekem nehéz ez a kötődős dolog, és hogy tényleg azt figyeltem meg, hogy én nagyapámhoz tudok nagyon kötődni, meg őt tudom nagyon szeretni, meg a férjemet, és hát mind a kettő férfi, és nagyon hasonló a természetük,
hogy lehet, hogy én csak hozzájuk tudok kötődni. És akkor erről beszéltem a terapeutával, és ő azt mondta, hogy ez nem gond, úgyhogy megnyugodtam. Tehát ugye, a pszichiáter azt mondta, hogy nem gond, akkor jó, hát akkor oké. És most nincs is ilyen nagyon nagy kapcsolódási vágyam, tehát én most kimondottan nem szeretnék ilyen nagyon szoros, barátnős viszonyt valakivel vagy valakikkel, tehát nekem most ez így pont jó, hogy ilyen havernők vannak, és akkor néha egy kicsit lehet így dumcsizni, de hogy nem végzek mély, komoly lelki munkát mondjuk nőkkel, férfiakkal. Hogy ez most így nem vágyom, ez a kapcsolódás, de hát ez nyilván fog változni, mert valamikor meg nagyon szeretnék kapcsolódni. Ez így inok, de hogy ez normális, ez tök oké. Szóval attól félek, hogy tényleg nem lesz a férjem, vagy elhagy, mert ugye hát benne van a pakliba jóképű 30-as csávó, az becsajozik. Hát nem tudnék meglepődni, értete, nézzél már rám, tehát, hogy én ez egy átlagos, közel 47 éves nő vagyok, aki ugye már megy kifelé a korból, tehát 50-ig még azért valamit villantanom kéne így magamnak, hogy valami nem tudom micsodát, valami sikerrel kapcsolatos dolgot, vagy ilyen szeretettel kapcsolatos dolgot, hogy valamilyen nagyon pozitívat, de hát, hogy nem sokára 50 leszek, és akkor 50 után azért már az ember ritkán fut maratont, tudom, van rá példa, de valószínű nem én leszek az, bár soha nem mondta, hogy soha. Szóval, hogy benne van a pakliba, hogy ugye 8 évvel fiatalabb az ember, tehát ő 38, most lesz 39, jól néz ki, sportos, kurva jó természete van, nagyon kedves, ami hát egy ritka kincs, kedves, érzékeny férfi, mert vicces is, mert mindenhogy. Hát benne van a pakliba, hogy lelép a kis, nem tudom, 55 kilós, 30 éves légtornásszal, és akkor én meg, mint ilyen puhatestű boiler anyu, akkor itt maradok, és akkor kiút nekem, meg hát annyira nem ismerkedek könnyen, mint ahogy ezt már jeleztem. Ugye ez is egy ilyen para, hogy ezzel az egyedüléttel vagy magánnyal hosszú távon mit kezdenék, de ezen nem szorongok olyan sokat, mint a férjem halálán, mert ez egy ilyen másféle szorongás. Úgyhogy e fölött sincs kontrollom, és úgy vagyok vele, hogy hát majd meglátjuk. Tehát ha egyedül maradok, akkor remélem, hogy van annyi eszközöm ennyi év terápia után, hogy tudok kapcsolódni emberekhez valamilyen formában. Szerintem azt lehet, hogy meg tudnám csinálni. Hát mitől félek még? Ez változó, hogy mitől mennyire szorongok, mert például az előző albérletben elromlott hogy valami elromlott ott a WC-vel kapcsolatban. A WC mellett föl kellett bontani a csempét az előző albérletbe, és arra nagyon betegesen rászorongtam. És akkor kérdezte a főbérlő, aki nagyon cuki nő volt, hogy de hogy mitől szorongok ennyire, és igazából nem tudtam válaszolni. Vagy. Féltem attól, hogy kiderül, hogy túl sok WC-papír dobtam a WC-be, miattam dugult el, le fogok bukni, le fogok lepleződni, úristen, mekkora szégyen lesz, ez kiderül, hogy és bazd meg, ezen beszorongtam. És akkor ezt elkezdtem így végigvenni, meg minden, nem tudom, akkor jártam-e terápiába, vagy nem, szerintem akkor is jártam. És akkor ezeket a szorongásokat ugye érdemes mindig végigvinni, hogy mi van úgymond a végén. Tehát amikor elindul egy ilyen szorongás a fejünkben, egy ilyen torzítás, egy ilyen kognitív torzítás így elindul, nekiállunk fantáziálni, rémképeket látni, akkor érdemes mindig végignézni, hogy mi is a valóság. Rá tudok-e nézni erre máshogy? Mi a legrosszabb, ami történhet? Tehát régebben, akkor nagyon erősen szorongtam, egy jó pár éve, akkor nekem az segített, hogy mindig megnéztem, hogy oké, mi a legrosszabb, ami történhet. Ugye, és mindig az jött ki, hogy meghalok. Az meg ugye nem rossz, mert ha meg vagyok halva, a halál után az még senki nem szorongott. Tehát, hogyha meghaltam, utána nem fogok fosni, ez elképesztő örömmel tölt el. Halálom után egyszer se fogok fosni, és nem fogok szorongani. Tehát tulajdonképpen nettó nyereség. Hogy mi történik, amikor elindul a fejünkbe egy ilyen szorongató rémkép. Tehát például van, aki nagyon erősen szorong ugye attól, hogy ki kell menni a lakásból, és emberek közé kell mennie. Élő példa, mert azok a nők, akik eljönnek hozzám ugye a Calvin térre, ebbe az önismereti csoportba, ők 10-ből 7, az rendszeresen azt mondja,
hogy neki ez totálisan a komfortzónán kívül esik, mert hogy már hetek óta azon szorongott, hogy ide el kell jönni. És akkor van, hogy visszakérdezek, hogy mi volt a fantázia, azt így hívják, hogy tőlem is így kérdezte annak idején az analitikus, hogy mondjam el, hogy részletesen mit fantáziáltam. És akkor ezek a nők azt mondják, hogy ugye az fantáziálta, el fog késni, nem talál parkolóhelyet, nem tud bejönni az ajtón, ilyen már volt, nyitott ajtón nem tud bejönni, ez külön történet, de van ilyen, nem tud bejönni az ajtón, bejön, mindenki őt fogja nézni, megszégyenül, hogy hogy néz ki, ez ki is fog derülni, ugye, mert majd valaki mondja neki, vagy így végigméri, hogy úristen, hogy néz ki, nem mer megszólalni, vagy megszólal, de hülyeséget mond, és akkor elmesélték, hogy ugye mi a fantázia a fejükben. Tehát ugye ez a komplett katasztrófa könyv legyártás, ez a katasztrofizálás, ez nagyon sok nőre jellemző, ez a kicsit depressziós, paranoid rémképeket látó, negatív, szorongó, fekete, spirálos gondolkodásmód, aminek sokszor az a vége, hogy akkor inkább otthon maradok. Hát ezt sokan ismerjük, hogy otthon maradok, mert ugye az rövid távon nyereség. Tehát akkor kimarad a szégyen, nem szégyenülök meg. Tehát ha nem megyek oda a csoportba, hát akkor nem fogok megszégyenülni, ergo itthon maradok. De ez azért egy kurva szar módszer, mert rövid távon nyereségnek tűnik, de hosszú távon veszteség. Tehát ugye a szociális fóbia ellen a legjobb a szociális élet. Mert kiderül, hogy mindenki leszarja, hogy hogy nézel ki, meg igazából azt is leszarják, hogy ott vagy. De ez csak akkor derül ki, ugye, ha ott vagy, mert te végig azt fantáziálod, hogy mindenki téged fog nézni, mindenki rólad fog beszélni, mindenki veled lesz elfoglalva, és amikor kimész az utcára, én látod, tehát amikor megyek át a Moszkva téren, akkor látom, hogy a lőtéri kutyát nem érdekli, hogy megyek át a Moszkva téren, sár, sapka beöltözve. Tehát, hogy így, tehát nem az történik, mint amit az ember fantáziál, úristen, oda fognak jönni, hogy kövér vagyok, sovány vagyok, rossz a sminkem, milyen a hajam. Azért ez így nem szokott megtörténni, hogy oda megy hozzád valaki, és így elkezdi mondani, hogy milyen a külsőd. Tehát, hogy igaz az, amiről ugye a Lári sokat beszél, ez a buddhista elmetan, hogy az elmékben történik minden, és a legnagyobb ellenség az az elme. Ez az meg tény és való. Tehát ezt én is tudom, hogy a legnagyobb démon az nem kívül van, meg nem messze van, a legnagyobb démon az itt kis izében, a koponyádon belül van, az a saját elméd, mivel legyártod a házi készítésű fasságaidat. Hogy akkor úristen, mi fog történni, a valóság meg ugye ilyenkor azt szoktam mondani, hogy semmi nem fog. És általában tényleg nem történik semmi. És hogy most ezt miért kezdtem el? Nekem nincsenek is ilyen szorongásaim már, mit, hogy mit gondolnak rólam, meg ilyenek. Ja, igen, és hogy az előző albérletben volt, hogy ott ugye zajlott mellettünk egy építkezés, ami kicsit szétbaszt az idegrendszerem, mert annyira hangos volt, és éreztem, hogy így hormonálisan, meg idegrendszerileg kezdek nagyon szarul lenni, és akkor elköltöztünk, mert hogy azért teszek magamért, hogy jobban legyek. De hogy ott már ilyen hülyeségeken kezdtem el túl becsavarodni, hogy akkor kijönnek a szerelők, és lebukom a WC-pot. Tehát, hogy ilyen kurvára irreális volt, és akkor éreztem, hogy ez már így nem a valóság mesdjéjén mozog, hanem ez egy kicsit már nem valóságos, és akkor elköltöztünk, és azóta már így visszapattantam fejben, tehát most már sokkal jobban vagyok, meg kisimult az idegrendszerem. Most már máshogy vagyok hülye, erről majd a férjem tudna videót csinálni, de ő nem beszél sajnos. Szóval nagyon jó így az erős szorongásoknál végignézni azt, hogy mitől szorongok, mit fantáziálok, akár le is írni. Azt fantáziálom, hogy holnap bemegyek a munkahelyemre, narcisztikus kolléganőm megint belém fog állni, én nem merek visszaszólni neki, gyomoridegem lesz, sírni fog a WC-be, titokba bőszem a szanaxot, kimegyek, majd rágyújtok, zokogok, az fog történni, hogy nem csinálom meg jól a feladatot, elütök egy szót, akkor ő kiakad, akkor nyilvánosan megszégyenít a meetingen, stb. És akkor érdemes nézni, hogy mi lehet a legrosszabb, ugye a legrosszabb az, hogy kirúgnak. És bazd meg, akkor mi van? Tehát nekem is volt jó pár munkahelyem, és én is nagyon sokszor szorongtam munkahelyeimen a toxikus környezet miatt, meg a bántalmazó főnökök, meg a bántalmazó kollégák miatt, hogy úristen, mi lesz, és egy csomószor azzal tudtam magam megnyugtatni, hogy a legrosszabb, ami történhet, az a legjobb, az, hogy kirúgnak, mert ha kirúgnak, ugye akkor kiszakadok a mérgező, toxikus munkahelyről, halleluja, és akkor másnap bementem, az a legrosszabb, ami történhet, hogy kivágnak. És hogy csomó mindennel érdemes így végigvinni ezt a gondolatot, hogy mi az, amitől a leginkább félek. Mi a legrosszabb, ami történhet. És tényleg a legutolsó, az tényleg a legrosszabb, ami történhet, az, hogy meghalok. És akkor, tehát, hogy azzal meg így
most mit csináljak? Az nem fáj, meg hogy így, hát, hogy az így van. Szóval amikor így nagyon, nagyon beszorongok, akkor próbálom én is így végigvenni, hogy most mi ez, meg hogy van, milyen eszközeim vannak így a szorongás ellen. Vannak ugye ezek a leföldelős technikák, amik így visszahoznak a valóságba, tehát mit tudom, én megfogom ezt a bögrét, akkor megnézem azt, hogy mennyire meleg benne a folyadék, milyen rajta a bagoly, feketék a fülei, ilyen nagy szemei vannak, piros szárnyai, milyen tapintású az abrosz, tehát vannak ilyen kognitív terápiák, ilyen leföldelős terápiák, a bordereknél szokták alkalmazni, meg nyilván még más területeken, tehát amikor fejben valaki kurvára elszáll, mint a győzelmi zászló, akkor ugye megpróbálják visszahozni, és így leföldelni így a jelenbe. Mindfulness, vannak egy nagyon jó mindfulness technikák is, ilyen kognitív technikák, amik így visszahoznak így a jelenbe, hogy ne lobogjál valamerre a hülyeségeid körül, hanem gyere vissza az itt és mostba, mert az itt és mostba általában nincs baj. Tehát azt, hogy én most itt ülök egy asztalnál, itt most így nincs baj, tehát rend van, biztonság, nyugalom, megy a fűtés, ettem egy levest, iszom a neocitránt, egészséges vagyok, de minden oké. De hogy az elmém az meg mondjuk elkezdhetne most torzítani. Most ugye nincs itthon a férjem, lement vidékre, most neki állhatnék kattogni. Kisiklik a vonat, szerencsétlenség, megfogja, éjszaka agyonverik, nem tudom mi, de most nekem ehhez én nincs kedvem, hogy ezen kattogjak. De amikor elindul, akkor rá tudtok keresni, hogy kognitív módszer, meg mindfulness módszer, és akkor vannak ilyenek, hogy a saját testedet elkezded így pásztázni, vagy a kezedet elkezded nézni, megszámolod a könyves polcot, vagy ha az utcán vagy, akkor megszámolod a házak ablakait. Ez pánikroham ellen is és nagyon jók ezek a leföldelős technikák így a légzés mellett, ugye, tehát nagyon lassan beszívod a levegőt, kifújod a levegőt, és akkor közben számolsz. Jó, ha van a kezeden egy ilyen hajgumi, amit egy kicsit tudsz így csattogtatni, az emberek ruháit megnézed, a rendszámokat elkezded mondani. Tehát az a lényeg, hogy így a jelenbe visszahozni az elmét, mert az elme az sokszor elkalandozik olyan sötét területekre, ahol nem jó, meg ahol sok félelem van. És nekem nagyon sokszor mondta a terapeuta, hogy figyelj ide, Viktória, a valóságot le kell ellenőrizni, mert van a fantázia és van a valóság. És a valóság és a fantázia az soha nem találkozik. Tehát amit te fantáziálsz, az általában nem szokott megtörténni. Tehát amikor ébren mozizol, akkor szerelmes vagy, mondjuk, akkor holnap találkozunk, ezt fogunk fölvenni, és akkor jön a találkozó, és ugye a valóságban kurvára más történik, mint amit elkezdtél fantáziálni. Ezt simán le lehet ellenőrizni, hogy hétfőn mész dolgozni, és akkor elkezdesz fantáziálni arról, igen, majd hétfőn reggel fölkelek, fölveszem ezt a ruhámat, megeszem a reggelit, fölülök a villamosra, bemegyek, azt fog történni, hogy, és akkor nézd meg, hogy a valóságban meg mi történik. Nem jön a villamos, mert baleset volt, azt a ruhádat nem tudod felvenni, mert a szennyesbe van, nem is lesz benne az a kollégád, akitől félsz, és ilyen nap végén leülsz, hogy úristen, a fantázia meg a valóság között nem is volt találkozási pont. Tehát tényleg ez egy nagyon jó módszer, és velem ezt nagyon sokat csinálta az analitikus, hogy én akkor még nagyon toltam így a fantáziálást, én nagyon le tudtam így diszociálni így egy csomó ilyen valóságos dolgot, és így fejben elmentem ide-oda, de általában traumatizált emberek, ilyen jókat szoktak diszociálni, és akkor én is sokszor így kiestem így a valóságból, és akkor ő meg arra tréningelt engem, hogy jó, de akkor nézzük meg, hogy mi van a valóságban. Tehát ilyen volt például, hogy ugyanakkor a nagyapám meghalt, akkor én nem mentem el a temetésére, mert nem, tehát annyira szarkész voltam, hogy úgy voltam vele, hogy én elmegyek a temetésére, nem jövök vissza, tehát befekszem mellé, és akkor ennyi. És tizenvalahány évig ki sem mentem a temetőbe a sírjához. És akkor mondta a terapeuta, hogy ez most már egy kicsit így ilyen nagyon hosszan elhúzódó gyászfolyamat, hogy menjek ki, és nézzem meg. És mondta meg, hogy tehogy megyek ki, nem tudok visszajönni, tehát ott fogok elpusztulni. És mondta, de. És akkor megbeszéltem a férjemmel, elmondom, figyelj, lenne egy ilyen terápiás feladat, úgyhogy kellemetlen, ki kéne menni a temetőbe. Szerencsére egy gyerekkoromban emlékszem, hogy hol van az a urna, mert az a lap, amire rá van írva így a neve, mert hogy valószínűleg a nagymamám mellé temették, és tudom, hol van eltemetve a nagymama, mert mindenre nagyon figyeltem gyerekkoromból, mert jó megfigyelő vagyok.
És hát akkor ki kéne menni a temetőbe, és akkor férjemmel kimentünk a temetőbe, és akkor megnéztem, és akkor egy kicsit másmilyen volt a tábla, meg másmilyen volt a felirat, és akkor nyilván bőgtem, mint a disznó, de hogy túléltem, meg hazajöttünk, meg minden. És utána nem változtak az álmaim, mert ugye az volt még a másik ilyen kiinduló pont, hogy álmomba, tehát én sokat szoktam álmodni nagyapámmal, ezek ilyen borzasztóan fájó álmok, tehát úgy kelek föl, hogy vagy sírok, vagy így kiszakad a szívem, tehát én összehúgyozom magam, annyira fáj a szívem. És sokszor álmodom azt, hogy nagyapámmal álmodom, és így mondom neki, hogy jaj, de jó, hogy itt vagy, képzeld el, azt álmodtam, hogy meghaltál. És akkor megy tovább az álom, és egy ponton kiesik, ponton rájövök, hogy de meghalt. Tehát, hogy valahogy, mintha egy kétszer halna meg álmomba, tehát egyszer van egy ilyen felismerés, hogy él, utána meg van, hogy meghalt, és akkor látom a temetőt, vagy a sírt, vagy valamit, és akkor fölébredek, és akkor tényleg meghalt, hogy ezek ilyen elég megterhelő álmok, de ilyen szépen fájó álmok, tehát mondtam most is a terapeutának pénteken, hogy a nagyapás álmaimat azt nem adom, tehát, hogy az maradhat, elviselem, mert hogy jó nagyapámmal álmodni, mert legalább akkor látom, meg együtt vagyunk, és hál' Istennek álmomban ugyanúgy néz ki, mint életben, és akkor azt szoktam álmodni, hogy ott vagyok nála, ott a lakásban, nem tudom, valamit csinálunk, kajálunk, vagy egész egyszerűen csak ott lógok vele, vagy... Tehát, hogy olyat álmodom vele, tényleg, mintha élne, és akkor ott lennék, és hogy nekem ezek az álmok kellenek, az más kérdés, hogy úgy kelek föl, mint egy ilyen elmebeteg, tehát én folyik rólam a víz, meg bőgök, meg összehúgyozom magam a fájdalomtól, de hát, hogy hát ez, na, hát ez így ilyen. Most már lassan 20 éve, úgyhogy, de hogy én ezt viselem meg ezzel így békében nem vagyok, a többi álmomon kell még dolgozni, ami megterhelő, meg amiben sok a harag, meg az indulat. Szóval vannak ezek a fajta szorongásaim. Mitől félek még? Szerintem így, hát így ezeket tudom így nagy hirtelen elmondani. Igen. Hát még attól is szoktam félni, hogy nem tudom, hogy így megutálnak. Tehát amit például Tóth Gabi kap, én nem viselni, én szerintem nem tudnék elviselni annyi gyűlöletet. Rengeteg, az rengeteg sok. Tehát nagyon félek attól, hogy kiderül rólam valami, vagy csinálok valamit, és a tömeg ellenem fordul. Tehát ez a nagy tömeg, aki ennyire szeret, meg felemel, meg minden, ez átfordul gyűlöletté. Na, ettől mondjuk így egy kicsit szoktam fosni, hogy bazd meg, akkor mit csinálnék. Nem tudom, mi derül neki rólam, vagy hogy mi az, amit így ne vállalnék, így a múltból, vagy a jelenből, de hogy nem tudom, valami így kiderül, nem tudom, megöltem valaki, nem tudom, mit elástam, mit tudom én mi. És hogy akkor, mi, hogy akkor ezzel a rohadt nagy népharaggal így mit kezdenék. Mondjuk ezzel nem szoktam annyit kattogni, de hogy azért ez biztos, hogy para. Tehát amikor nem tudom, tényleg mint Tóth Gabinában az meg, hogy nem tudom, egy fél ország így ellene fordul, és tényleg, hogy a gyereke haljon meg amit tudom én, hogy hát arra nem tudom, lenne szűröm, pedig azért harcedzett vagyok, meg minden. Szóval, hogy az is nagyon tud, az is tud félelmetes lenni, hogy jó, Jézusom. Szóval ez egy ilyen nagyon erős hullám. Tengertől félek, meg az óceántól. Most így eszembe jutott a hullám, hogy amikor voltam tengerben vagy óceánban, olyan nagyok és erősek a hullámok, hogy én nagyon óvatos duhaj vagyok, tehát én vagyok az, aki ilyen 3 lépést mer csak bemenni, és így összefossa magát, annyira fél. De imádom, tehát a tengerbe azért így lehet pancsolni, meg minden, de a csendes óceán, ami ugye nem csendes, azért az odabasz, tehát annak azért ott van ereje, meg nyilván a tengernek is. És volt olyan is a tengernél, hogy na, akkor én nagy Jani voltam, beljebb mentem, és akkor megfogott a tenger is, mint egy tényleg egy ilyen kis fehér bálnát, vagy mint egy kivetett így a partot, hogy leszakadt rólam így a fürdőruha, meg minden, és láttam, hogy néznek az emberek, na, ez az szerencsétlen
mozgásképtelen tengeri tehén, érted, kibaszták ide a partra a hullámok, itt fetreng, nem győzi igazgatni a fürdőruháját. Én röhögtem, ez kurva vicces volt. De közben nagyon ijesztő volt, hogy milyen ereje van a víznek, tehát a tengernek milyen ereje van az óceánnak, óceán is dobott már ki a partra. Mondom mindezt úgy, hogy ilyen öt lépéseket mentem be, tehát ne azt képzeld el, hogy jaj, ezért bemegyek, az a férjem, ugye? Fogja magát, bemegy bazd meg a közepéig, nyilván nem az óceán közepéig, mert az elég messze lenne, de hogy így bemegy, meg így ugrál, viszi a víz, meg örül neki, jaj, én annyira félek. Úgyhogy ettől is félek, mondjuk e fölött van kontrollom, mert nem megyek oda. Minek ment oda, tehát akkor nem megyek oda, vagy akkor megyek tengerbe, amikor éppen nem hullámzik, és így nyugi van, meg tök jól lelátok az aljára, meg minden, picit bemegyek, megmártom a kis gyurma testemet, és akkor utána így kijövök. De hogy egyszer-kétszer megtapasztaltam így a víznek az erejét, hát azért az nem hétköznapi, pászagot mennyi erő van, úristen, felfoghatatlan így szerintem az ember számára. Úgyhogy ez is lehet egy ilyen félelem, de mondom, szóval ennél nagyobb félelmem azért ne legyen, hogy jaj, most akkor csendes óceán kibasz a partra, úristen. Tehát ezt azért lehet kezelni, azt gondolom. Ilyen mini, most ilyen kisebb dolgok, ez a hízás, hogy a legtöbb, amennyi voltam, az 92 kiló. Ugye pánikbetegség alatt így hirtelen meghíztam 30 kilót így a gyógyszerektől. És akkor 92 volt a teteje. Kibaszott dagat voltam, nagyon zsíros voltam, mert minden. És most vagyok ilyen 73, jó, ma reggel 74, de tegnap bezabáltam gyorskáját. Most ezt a 73-at próbálom tartani, 500 ezer ember akaratereje kell hozzá, iszonyatosan. Tehát a fogyókúrában nekem a legnehezebb az az akaraterő. Tehát, hogy nem eszem este, ugye nem lehet enni este, mármint, hogy nekem, tehát van, aki eszik, tehát semmi gond, nem adok táplálkozási tippeket. Tehát, hogy nem ehetek este, meg hogy az édességet, hát azt majdnem zéróra le kellett csökkenteni, mert így tudtam lefogyni tök hamar 8 kilót, hogy az éjszakai zabálást, meg ugye a vége láthatatlan édességzabálást, azt így kiszedtem a rendszerbe, azt lement egy csomó víz valószínűleg. Nyilván izom, reméljük izomból fogytam, nyilván mi másból. És hogy én 2 másodperc alatt visszahízom. 2-szer bevacsorázok, és már visszamentem 81 kilóra, viszont utána véres, verítékes küzdelem és akaraterő, hogy megint le tudjak menni 73-ra tenni. Ha nagyon foglalkoztatna engem ez a dolog, és nagyon rá lennék görcsővel, akkor nyilván már kivizsgáltattam volna magam, meg táplálkozási tanácsadó, meg sport, meg ilyen, de annyira nem vagyok erre rácuppanva. Tehát ha én 73 kiló maradok, azt fogom mondani, hogy az gyönyörű. Tehát 47 évesen legyek 73 kiló, nekem az jó. Tehát, hogy nyilván ilyen 65-67 az álom, de bazd meg, a 65-67 meg a 73 között azért nem 100 kiló különbség van. Tehát, hogy nem vagyok erre ilyen patológiásan rá csavarodva, mint látjuk, hogy én a külsőségekre annyira nem vagyok rápörögve. Jobban tetszem magamnak így, hogy a nagy felpuffadt fejem az így egy kicsit kisebb lett, az így tetszik. De hogyha kell ilyen kisebb félelmet mondani, az, hogy mondjuk baszottul elhízom. Tehát nem ilyen, nem tudom, 100-200 kiló plusz. Tehát az ilyen elképesztő módon, és akkor még ezen szoktam kattani, ugye, hogyha meghalna a férjem, akkor mi lenne, hogy akkor vajon nekiállnék zabálni, vagy nem lenne étvágyom. Mert akkor nagyapám meghalt, akkor nem ettem 4 napig. Utána így igazából nem fogytam le, meg szerintem így visszaállt a kajálásom, de mi lenne, ha meghalna a férjem, hogy akkor hogyan reagálnék most, hogy nem ennék, vagy éppen, hogy elkezdeném halálra zabálni magam, mint a Bálna című filmben, hogy így eszek, bazd meg, csak hogy már halljak meg, vagy így mi. De igazából nekem ilyen táplálkozási problémám soha nem volt. Tehát soha nem voltam kényszerevő, nem voltam anorexiás, nem voltam bulimiás, tehát nekem máshol jöttek ki a paráim, és tökre átérzem, meg abszolút nem ítélem el, ha valakinek ilyen van, sőt, teljesen egyértelmű, hogy ez egy okozat, általában ilyen szexuális abúzus, bántalmazás, ilyesmitől alakul ki, plusz még egyéb dolgok a palettán. De nekem én étkezési zavarom igazából soha nem volt. Így ettem, és el voltam, de hogy nem voltam ez a nagyon nasolgatós. Én például édességből nem bírok rengeteget enni. Tehát régebben azt csináltam, hogy kaja után egy ilyen 2-3 kocka csoki. Soha életemben nem tudtam megenni egy tábla csokit egyszerre. Egyszerűen nem esik jól. Tehát most is, amikor így félremegyek,
akkor megeszem mondjuk 4 darab vaníliás karikát, és akkor azt érzem, hogy ez most rohadt sok volt. És akkor az még amúgy belefér. Tehát nem úgy kell engem elképzelni, hogy én édesség zabálóként ilyen tortákat, sütiket, meg, tehát így, mint a gombószartúr, így faltam, hanem hogy mértékkel, de hogy kiderült, hogy az sem lehet. Tudom, inzulin rezisztencia irányába menjek el, mert majd jönnek a végeláthatatlan mennyiségű egészségügyi e-mailek. Viki, tudom, mi a bajod, ezzel foglalkozom, ide menjél, oda menjél, nagyon cukik vagytok, de ne írjatok egyet se, léci. Szóval hogy ez még egy ilyen picike félelem, hogy így, tehát hogy nem akarok megint visszahízni se 80, se 90 kilóra, ez a 73, ez oké. Okay. Múltkor már megvolt a 72-8, de akkor már éheztem este. Most rólam tudni kell, én nem tudok éhezni. Tehát ha én éhezek, elmebeteg vagyok, tehát akkor megeszem az ajtót. Tehát, hogy én nem tudok úgy lefogyni, nagyon sok nőtől hallottam, hogy úgy fogyott le, hogy koplat, meg éheztette magát, én nem tudok éhezni. Meg hogy ez nem megy. Tehát, hogy az éhség érzetet én utálok éhes lenni. Nagyon rossz. Korog a gyomrom, marja a sav a gyomromat, egyből megfájdul a fejem, nekiállok szédülni. Tehát nagyon szarul vagyok, ha éhes vagyok, úgyhogy nekem ennem kell. Azt meg tudom csinálni, hogy késő délután meg este nem zabálok, tehát mondjuk ebédre bekajálok tisztességesen, csülökpörkölt, krumpli, uborka, tejföl, nem tudom, ugye a vegán tejföl, mert tehén-tej intoleranciám van, és bekajálok mondjuk délután egyig, vagy délig, és akkor másnap reggelig, vagy délelőttig kibírom. Na, ezt tudom tartani, meg még édesség se kell, hogyha mondjuk eszem paradicsomot hozzá, vagy ilyesmi. De az, hogy én meghűljek az éhségtől, mondom, azt egyszer-kétszer kipróbáltam, de akkor volt, hogy fölkeltem hajnali 6-kor, alig vártam, hogy itt 7-kor kinyisson a bolt, és akkor lementem kajáért. Tehát, hogy azt meg már ilyen, tehát ilyen önsanyargat, tehát ilyen önszadizásban nem vagyok jó, tehát nem akarom magam sanyargatni. Történt velem annyi rossz dolog, hogy én már nem akarom magam bántani pluszban se a testemet, se a lelkemet. Az más kérdés, hogy lehetne sokkal tudatosabban táplálkozni, tehát ehetnék több fehérjét, meg több zöldséget. Nem kéne félre gyors kajálni, meg hülye édességeket tenni, meg rizs, meg krumpli, meg rántott hús, meg mit tudom én, tehát lehetne ezen változtatni, de igazából nem vagyok erre rácsavarodva, hogy őszinte legyek. Tehát, hogy nem ez van az életem fókuszában, hogy én most a kis párolt brokkolit berakjam a műanyag dobozba, fölcímkézzem, meg nem tudom, meg a kis natúr csirkemel, meg a faszom. Van, aki erre alkalmas, tehát látom a csajokon, akik jönnek hozzám csopiba, hozzák a kis dobozukat, akkor elmesélik, hogyan étkeznek, mondom, jó, a faszomat se érdekli, nyilván ezt nem mondom, de hogy így tényleg mármint, hogy azért nem érdekel, mert hogy így nem, tehát hogy ehhez nem tudok kapcsolódni, ez az igaz kifejezés, az, hogy nem érdekel, hogy megbántsak itt valakit, hanem hogy nem tudok hozzá kapcsolódni, mert hogy én nem tudok ilyen katonásan élni, vágott, hogy öt kis doboz, vagy 4 kis doboz, és akkor az egyikben a párolt gomba van, a másikban a biocsíra, a harmadikban nem tudom, a fehérje turmix, a negyedikben nem tudom micsoda, és akkor időre eszik. Szóval, hogy ez ilyen kurvára tiszteletre méltó számomra, hogy valaki ennyire szabályozottan és fegyelmezetten tud élni, de én egy punk vagyok, tehát nekem ez így egyáltalán nem megy. És akkor azt megengedtem magamnak, hogy jó, ez a 73, ez tök jó, hogy így 2 másodperc alatt lefogytam 81-ről 73-ra, tényleg egy ilyen pár hét vagy pár hónap alatt így lement. Jé, csak annyit kellett csinálni, hogy csökkenteni a cukrot, na hát, what a surprise, meg nem zabálni este, na hát én nagyon érdekli, atomsebész vagyok, nem, hogy erre a két dologra rájöttem, és akkor jó, ezt tudom tartani. De azért a lófasznak is van vége, tehát, hogy én nem fogok natúr csirke mellett ebédelni kuszkusszal, meg tofuval, tehát, hogy azért, na, itt még nem tartok, fogom jelezni, ha megtörtént a nyers vegánság létrevaló átállás, de azért szeretek jókat zabálni. Jó cupákos oldalas, meg fú, köret, meg minden. De hogy fogom vissza magam, fú, kurva nehéz. Most is a néhes vagyok, belem kiesik hazafelé, most vettem egy levest. Tél volt benne egy brokkoli, répa, zöld borsó. Ezt vacsoráztam. Olyan éhes vagyok, agyamat eldobom. De hát este nem tudom, 9 óra van, 8 óra, hány óra van. Beszélek itt, az meg 3-4-9. Hát ma már nincsen kaja. Úgyhogy holnap legközelebb dél körül fogok enni. És akkor ilyenkor elalszom már, jó, és akkor reggel nem vagyok annyira éhes, és akkor így kibírom. Válaszolva a kérdésekre, hogy hogyan fogytam le 8 kilót. A cukor az valami gyilok amúgy, tehát azt észrevettem, hogy amikor a legkisebb mennyiségű cukrot is beviszem a szervezetembe, azért ott minden fölborul. Férjem mondta, hogy a cukor az megköti a vizet, vagy mit csinál. Nyugi, nem vagyok táplálkozási tanácsadó, én csak így beszélek. De ugye én is azt éreztem, hogy a cukor
az búváruhát, sző az emberre, és megállítja a vizet. Tehát a cukor az olyan, hogy beviszed a szervezetbe a cukrot, hogy mindent megállít, és mindenből csinál búváruhát. Ez valami szörnyű dolog, plusz az agyadat is meghűíti. Hát anyukák, apukák tudnának ugye mesélni kisgyerekekkel, mit tesz a cukor. Hát meg mint a drogosok megkattannak tőle. Úgyhogy cukrot azt próbálom mérsékelni. Ma 3 kocka cukrot fogyasztottam a teába, és nem ettem édességet. Nagyon büszke vagyok magamra. Szóval most már van, hogy így kibírom, hogy így nincs édességevés. De hát nyilván nutellás, rántott húsos, sült krumplis csirkén, disznón, marhán élnék egész nap, mindez ugye somlóival és palacsintával leöntve. De hát akaraterő. Szóval, hogy van akaraterőm, és hogy most ugye az elmúlt hónapokban tapasztaltam meg, hogy mennyi akaraterő kell Jézus Máriám a fogyáshoz. Persze, aki ért hozzá rendesen, az azt mondja, hogy nem kell hozzá akaraterő, mert egész nap lehet enni, csak nem mindegy, hogy mit, és akkor lehet enni naponta 5-ször, meg 6-szor, csak olyan kaját, ami ilyen pörgetős, meg amit így jól emészt a szervezet. De mondom, hogy annyira meg nem érdekel a téma, hogy ebbe az irányba így beleássam magam, vagy elmélyüljek ebbe, tehát tényleg így közel az 50-hez én már nem akarok fitness modell lenni. Jó van? Na, hát mitől félek még? Nem tudom, szerintem ez az első ilyen belépő csomag, félelmeim. Ennyi is elég, tehát ennyi démonnal is elég nekem megküzdeni. Haláltól szoktam még félni, hogy ugye majd a saját halálom, hogy az így, hogy mi lesz, hogy lesz, találkozom nagyapámmal, vagy nem találkozom nagyapámmal, akkor tök felesleges meghallom, akkor akár életben is maradhatnék. Hogy így hogy? Na de ezt akkor elmondom majd egy következő videóban, mert volt olyan kérdés, hogy mit gondolok az életről, a halálról, lélekvándorlás, reinkarnáció, ilyesmi, úgyhogy erről is van, tapasztalatom is van, saját élményem is van, halál közeli, vagy halálon túli, vannak mini teszkós megvilágosodásaim, úgyhogy akkor következő videóban elmondom, hogy mit gondolok az életről, meg a halálról, és akkor ezt a mostani videót pedig befejezem. Hogy a pszichodrámán mondták nekünk, hogy tudjam abba hagyni a mondatot, amikor már nincs mondani valom. Úgyhogy most, hogy már nincs mondani valom ma estére, köszönöm szépen a figyelmet, jó éjszakát, puszi és sziasztok!